dac, iciket, piciket, szusszangat, ugye iciket, piciket, szusszangat, most már iciket, piciket, szusszangas, egy kicsi fiam, te pöttöm, aludj-e most már rögtön, aj kicsi fiam, te nulli, hagyd az anyádat aludni, fejezd be már a rinyádat, s hagyjad aludni anyádat, fejezd be már a rinyádat, s hagyjad aludni anyádat. Szerbusztok, gyerekek! Ismeritek a kék áfonya történetét? Nem? Most elmesélem nektek. Hallgassátok meg! Napfénynek, meg Nyíló Ibolyának született egy szépséges kislánya, Esti Sugárkának nevezték el. Serdült, nőtt a kislány, és ügyességének hamarosan híre ment. Egyetlen nap alatt meg tudott varni egy 7 színű fonallal hímzett szarvasbőrcsizmát, vagy egy paszományos bőrbekecset, vagy egy fehér, széles gallérú kabátot. Felserdült Esti Sugár, eladósorba került, sokan kérték az apjától. Férjhez adod-e a lányodat, Napfény? Kérdezték. Napfény azonban mindegyiknek így válaszolt. Nem adom senkinek. Esti Sugár híre legyőzhetetlen fagyhoz is eljutott. Befogott szárnyába 7 jeges medvét, és elvágtatott Napfény kunyhójához. Odaért, leszállt a szárról, rátámaszkodott jégcsapbottjára, és megkérdezte. Hozzám adod-e a lányodat, Napfény? Nem adom senkinek, felelte Napfény. Legyőzhetetlen fagy azonban nem tágított. 3 nap és 3 éjjel hajtogatta. Add hozzám a lányodat, Napfény! Meleg délben gyengül legyőzhetetlen fagy, de éjjel, amikor hideg van, félelmetes a szava. Napfény éjjel csak úgy reszketett félelmében. Bezzeg nappal bátran mondogatja, soha, de soha nem adom egyetlen lányomat legyőzhetetlen fagyhoz. Esti Sugár meg csak sírt keservesen. Sírt az anyja is, s mondogatta. Eredj innen, legyőzhetetlen fagy. Nem lehet a feleséged a mi kislányunk, hiszen megfagy a te jégkunyhódban. Legyőzhetetlen fagy azonban kérlelhetetlen volt. A 4. napon fenyegető hangon kiáltotta. Hallod-e, Napfény? Ha nem adod a lányodat szépszerével, akkor erőszakkal ragadom el. Ezt mondta legyőzhetetlen fagy. És aztán jéghideg szeleket fújt magából, megdermett minden körös körül. Megijedt Napfény, sírva fakadt. Mit tehetek? Te vagy az erősebb. Hozzád kell adnom a lányomat. Legyőzhetetlen fagy felültette szánnyára Esti Sugarat, s a 7 jeges medve észak felé röpítette őket, szemben a hóförgetegekkel jéghegyek között. Didergett Esti Sugár, olyan keményé fagyott, mint a jégcsap, és csak úgy kopogott a teste a szánülésén. Aztán legurult a szánról, és kék áfonya bokorrá változott. Hazaért legyőzhetetlen fagy, kereste a mátkáját, de hűlt nyomát találta. Megdühödött legyőzhetetlen fagy, sötét lett az arca, mint az éjszaka. Megfagyasztalak gőgös teremtés. Fújt egy nagyot, fehér lett a föld, megdermett körös körül minden. Vastag hó lepte be a kék áfonya bokrot. De aztán eljött a tavasz. Napfény felolvasztotta a havat, és kék áfonya életre kelt. Az emberek, amikor szedik az édes áfonyát, még ma is emlegetik a szépséges lányt, aki kék áfonya bokorrá változott. Van az este, csöppen a sárga kocka cukorból, sűrű homályba a fény, az az izzó tej karamell. Itt van az este. Itt van az este.
este. Itt van az este, benn a szobába, altat az éjszaka csontfúvolája. A szél meg a ringó almafa ág, a szél